utóbbi években exponenciálisan megnőtt azoknak a TikTok csatornáknak és Insta oldalaknak a száma, amik valamilyen formában pszichológiai témákat boncolgatnak és próbálnak segíteni a mai kor emberének megoldani a problémáit. Ez meddig fenntartható? Meddig számít egészségesnek, hogy elemzem magam? Mi az a pont, amikor ez már átfordul egy olyan viselkedésbe, ami már káros lehet az én számomra? És a Közszín Kollektíva és a Free SFE Egyesület közös előadásában is pont ezekről a kérdésekről fognak beszélgetni. Ma este lesz ugyanis az első vitaszínházi előadása a társulatnak. Nézzük is majd meg őket. Gyertek velem! Én Erdély Zsófi vagyok, és ez itt a Malternatív. A Közszín Kollektíva készül étkeztetéssel is, mert miután vége van az előadásnak, utána zsíros kenyeret kapnak majd a nézők, úgyhogy most az történik, hogy elkészülnek ezek a zsíros kenyerek. És hogy alakult ki a név, a Közszín Kollektíva? Igazából a közösségi színházból. És az első, vagy rögtön amire gondoltunk, a köszi, de rengeteg szervezetből, nagyon sok mindent hívnak köszinek. Amúgy. És a részvételi színház az azt jelenti, hogy a néző... Hogy a néző résztvevő, igen. Hogy a néző nem csak néző, hanem a néző résztvevő, és nyilván a részvételnek nagyon különböző szintjei lehetnek. Lehet mondjuk ilyen viszonylag alacsony, hogy van egy előadás, és akkor abban valamilyen módon így interaktívvá tesszük őket. Lehet például egy vitaszínház, amiben konkrétan a nézőknek kell vitatkozniuk a témáról, tehát abban azért eléggé aktivizálva vannak. És hány darab kenyeret kenünk még zsírra? Igen, ez nagyon jó kérdés. Ha már nálad van a mikrofon, akkor tudsz esetleg nekem arról mondani két szót, hogy hogyan indult ez a projekt, és kik vagytok ti ebben? Ez a projekt igazándiból úgy indult, úgy kezdődött, hogy mi a Free SFE közösségi színház felnőtt képzésében jártunk, de közben már végeztünk. Azóta is keresünk a lehetőséget arra, hogy együtt tudjunk dolgozni, és jött a Free SFE-től magától egy olyan felvetés, hogy mi lenne, hogyha itt rendeznénk egy vitaszínházi sorozatot a Free SFE keretein belül, igazándiból már egyfajta kooperációban, mint mi egy kollektíva a Free SFE-vel. Volt már olyan, hogy valakiről azt gondoltam, jó lenne, ha elmenne pszichológushoz, aki gondolta már így, álljon az ablakon, soha nem gondolt ilyet, álljon a partner oldalra. Közösségi színház egy ernyőfogalom, vagy legalábbis így szokták leírni, de hogy ebbe egyébként nagyon sok minden beletartozik. Nekem azt jelenti, hogy emberekkel dolgozni, és általuk megmutatni azokat a társadalmi problémákat, amikben élünk, és közvetíteni a világ felé ezeket a dolgokat, hogy mindenki átérezze, vagy belelásson ezekbe a történésekbe, illetve még azt nagyon fontos szerintem kiemelni, hogy ezekben a közösségi színházi folyamatokban vagy formákban a nézők megszűnnek csak nézők lenni, és cselekvői és résztvevői lesznek magának az alkotási folyamatnak. Ennek a címe, azt hiszem, ez a túlpszichologizált társadalom. És mi itt igazából arra voltunk kíváncsiak, hogy a pszichológiának tehát az, hogy ennyire belefolyt már az életünkbe, az milyen hatással van. Tehát inkább az, hogy mi hogy értelmezzük a pszichológiát. Ti személyesen, vagy mint hát társadalom? A társadalom, igen, inkább. És igazából, vagy hogy itt több témánk, van egy listánk témákról, de hogy az egyértelmű volt, azt hiszem mindenki számára, hogy ez volt a legizgalmasabb téma. Tehát azért is ebbe vágtunk bele először. Vagy hogy erről még nem nagyon láttunk mi személy szerint vitákat, és ezért is nagyon foglalkoztatott. Tudod, hogy milyen fiúkra buksz? Olyanokra, akik folyamatosan akarnak téged nyomni, mert ebben nőttél fel, ehhez vagy hozzászokva, követed a családi mintáidat. Ott van például az Alán is. Ő abszolút egy elnyomó fél egy partneri kapcsolatban, és mégis hozzávonzódsz. Ezen nem gondolkodtál még el, hogy miért? Ez most nagyon durván dominálja akár a közösségi médiát, ezért most ehhez is mindenki rögtön ért. És hogy ez, mivel a közbeszédet formálja a pszichológia, ezáltal válik mindenkinek egy ilyen kicsit ilyen túl
gondolt síkjává az életének. A dolgokat szeretnénk megérteni, szeretnénk tudni kontrollálni, és a pszichológiai tudásnak van egy olyan ígérete, hogyha én önismeretbe járok, pszichológushoz járok, akkor teszem azt a saját lelki folyamataim fölött, visszanyerhetem a kontrollt. És akkor ennek van egy ilyen része, ami ennek a kivetítése a világra, hogyha nem figyelek oda, de hát van egy ilyen igényem, hogy szeretném azt is érteni, és azt is ezáltal bizonyos értelemben kontrollálni tudni, ami rajtam kívül történik. A pszichológia, ez nagyon könnyen tud ilyen rossz fegyver is lenni szerintem. Kapcsolatokban akár, vagy igen, emberi viszonyokban. Az, hogy ennyire felhígult, és mindenki azt hiszi, hogy ért hozzá, és mindenki beszél róla, és diagnosztizáljuk a barátunkat, és beskatujázzuk a barátunkat, vagy a szüleinket, vagy tudom is én kit. Kedvenc példám, amit Robert mindig felhoz, hogy most már így Instagramon is ezekkel lehet találkozni, hogy ezt csinálod, és ezt csinálod, és ezt csinálod, akkor te biztos ADHD-s vagy. Töltsd le ezt az appot, és nem tudom, mi lesz, és tehát így annyira felhígult ez már, hogy igen, muszáj beszélni róla, igen. Ma volt az óvodában a szülői értekezlet, és azt mondták, hogy lehet, hogy még maradnia kéne egy évet az óvodában. Ezt hogy érted? Hogy értem? Azt mondták az óvónők, hogy szerintük még nincs azon a szinten, mint a többiek, hogy túl izgága, nem tud koncentrálni, meg hogy verbálisan nem tudja úgy kifejezni magát, ahogy kéne. De kik ők, hogy megmondják, hogy a gyerekem hülye az iskolához, ha? Szerintetek egyébként milyen jelenleg a társadalom mentális állapota? Tehát, hogy egy 10-es skálán mondjuk, ha el kellene helyezni. 3. Az indoklásom az nagyon egyszerű, én a Blaha Lujza tér közelében lakom, és nyilván ez nem minden társadalmi rétegben van jelen, bár szerintem minden társadalmi rétegnek megvannak a saját mentális problémái, de hogy egyre gyakrabban tapasztalom azt, hogy például alsóbb társadalmi helyzetben lévő embertársaink magukban beszélnek, veszekednek, teljes mértékben azt érzem, hogy nem találják a helyüket a társadalomban, és ennek mindnek mentális oka van, szerintem. Nem tudom, hogy ez a társadalomról szól, vagy ez egy ilyen nagyváros szindróma, de hogy ami ilyen nagyon érdekes volt nekem, amiután Budapestre költöztem, egy jóval kisebb városból, hogy itt sokkal frusztráltabbnak tűntek az emberek. Mindenki sokkal inkább benne van a saját szarában, mint máshol. Vagy hogy én például nem tudok fülhallgató nélkül túl sokat sétálni Budapesten, mert ideges leszek. Ezt azelőtt nem tapasztaltam, és mondom, hogy ezt nem tudom, hogy ez a társadalomról szól, vagy egyszerűen csak minden nagyobb városban erősebb. Én szeretnék segíteni. Csak nem tudsz. Nem lehet. De nem mondj ilyet. Még hogyha csak a kedvetlenségem lenne, de egészen egyértelműen elutasító, eltaszító kapcsolódó típus vagyok. Improvizáltatok, és utána azokból alakultak ki az elemei az előadásnak, nyilván spoiler nélkül. Először végeztünk egy kutatómunkát a témával kapcsolatban, tehát mi magunk megpróbáltuk megkeresni azokat a pontokat, amik kérdőjelesek lehetnek, és amiket érdemes lehet szerintünk vitára bocsátani, és ehhez kapcsolódóan megfogalmaztunk állításokat, és utána igen, van, hogy először improvizáción keresztül kerestük azt a jelenetet, amin keresztül eljuthatunk ehhez az állításhoz, és volt pedig olyan, hogy egyszerűen beszélgettünk róla több körben, egymás közt eléggé demokratikus módon, és ha volt valami jelenetetünk, azt megírtuk, és együtt átbeszéltük, átdolgoztuk, hogy akkor abnak milyen irányba kéne mennie. Ami úgymond új abban, ahogy mi ezt a vitaszínházat becsomagoljuk, vagy legalábbis ez nem annyira jellemző, amennyire én tudom, hogy mi játékkal indítunk, tehát hogy így igyekszünk bemelegíteni a nézőket, miatt elindul a vita, és utána megmutatunk egy jelenetet, és a jelenet után következik az állítás, és összesen van 3 jelenet és 3 állítás.
És akkor az állítás az, ami ilyen megosztó tud Az lenni. állításnál kérjük meg a nézőket, illetve a résztvevőket arra, hogy akkor döntsék el, hogy akkor ezzel egyet értenek, vagy nem értenek egyet. Pszichológiai szemlélet miatt elérhetetlen elvárások születnek bennünk. Nem értenek egyet, és egyetértenek. Azt gondoljuk, hogy az embernek 0-24-ben lelkileg egészségesnek és kiegyensúlyozottnak kell lennie, vagy ez az elvárásunk az emberek felé általában, akár saját magukkal, akár másokkal szemben, és abban a pillanatban, hogy ez valami miatt másképp van, vagy kicsit hosszabb ideig másképp van, mondjuk valaki hosszabb ideig szorul, akkor rögtön elkezdjük patologizálni. A pszichológusommal arról beszélünk, hogy teljesen oké, hogyha nem így működök, és ugye, hogy ez a fajta szemlélet pont azt mondja, hogy, nem, hogy ezeket az elvárásokat segítsen lecsökkenteni, nem pedig növeszteni. Igen. Mi az élmény, vagy az érték, amit a munka alatt esetleg ti magatokkal tudtok vinni, és amit hozzá tudtok adni a saját személyiségetekhez, vagy az élettel kapcsolatban valami tanulság, vagy bármi, tehát hogy ami a munka folyamat alatt történt veletek. Szerintem az együttműködés, vagy az, hogy mindenki más igényrendszerrel létezik alapvetően, és hogy próbáljunk meg egymáshoz alkalmazkodni, vagy hogy mondjuk ki azt, ami nekünk nem komfortos, vagy nem esik jól, és hogy ezeket tudjuk megbeszélni mindenféleképpen. És ez szerintem az életben is nagyon hasznos, hogyha tudjuk kommunikálni egymás felé azt, hogy nekünk mi jó, meg mi nem, mert úgy tudunk együttműködni és valamit létrehozni. Az előadásokban is azt szeretem meg valahogy így a folyamat alatt is, hogy én nagyon szeretem emberek véleményét meghallgatni, vagy azt, hogy hogyan gondolkoznak, és ezért is tetszik hogy ebben a formában így tényleg nagyon ki is tudják fejezni, és a folyamat alatt is mi is elég sok véleményt megosztottunk, meg így igen, megy. Én valahogy ezt a véleményformálást. Nagyon sokszor változik bennem, hogy mennyire hiszek a demokratikus színházi folyamatokban. Alapvetően igen, de hogy sokszor ezt megkérdőjelezem, és amikor elkezdtük azt hiszem, akkor is egy ilyen mélyebb pontomon voltam, ahol azt gondoltam, hogy de hogyha 6 ember hoz döntést valamiről, és mindenki hozzászólhat, akkor 100 évbe telik, amíg meghozunk egy döntést. Most ennél a folyamatnál éreztem azt, hogy ez valahogy ilyen nagyon gördülékenyen ment. Oké, hogy a végére eljutottunk oda, hogy valakinek adtunk egy ilyen nagyobb szót. Tehát azt mondtuk, hogy ha nagyon nem tudunk dönteni, akkor legyen valaki, aki kimondja a végső döntést, de hogy már azelőtt is ebben a folyamatban valamiért ez nagyon, nagyon szépen és gördülékenyen működött, és akkor úgy voltam, hogy na jó, akkor megnyugodtam. Nekem egyszerűen csak nagyon jól esett így együtt dolgozni, és jelenetet írni, és gondolkodni. Nekem igazándiból azt hiszem maga az előadás, ami úgymond ilyen személyiségformáló hatása abban az értelemben, hogy én egy olyan feladatot vállaltam el itt a moderálással, amitől egyébként én magam rettegek attól, hogy emberek elé kiálljak, és akkor azt éreztem, hogy jó, ez egy olyan dolog, amit mindig kerültem, úgyhogy itt az ideje, hogy a szemébe nézzek ennek a félelemnek, ennek a szörnynek, és én lemoderálom a vitát Simaléba. És hát reméljük, hogy ennek mindenki örülni fog, és hogy akkor ebből hazavihetem azt, hogy nézzünk szembe a félelmeinkkel, és minden rendben lesz. Legyen így. Hogy érezted magad az előadás közben? Volt-e előtte elvárásod? Ha igen, akkor mi? Megvalósult-e vagy nem? Inkább ilyen félelmem volt, hogy az ilyen legrosszabb lehetőségek, hogy nem mernek majd beszélni, meg ilyenek, de már a bemelegítő játékoknál így éreztem, hogy ők ilyen nagyon aktívak, és így mernek hozzászólni. És az is tök érdekes volt, amikor már így abba hagyták az ilyen udvariaskodást, hogy akkor nem jelentkeznek, hanem rámondtak, és akkor ez ilyen nagyon izgi volt. És én nekem inkább így ez szokott lenni az ilyen elvárásom, hogy remélem, hogy sikerül őket úgy megmozgatni, hogy itt tényleg merjenek beszélni. Mindegyik vitát le kellett állítani, és úgy tűnt, hogy még vitáznának az emberek órákat erről, szóval igen, ez az elvárásomnak ez megfelelt. Én még soha nem voltam vitaszínházi alkalmon, de voltak elvárásaim, és olyan volt igazából, ahogy elképzeltem, és ahogy reméltem is, hogy olyan vita alkalmakra kerül sor,
ahol azért attól, hogy érvelünk a két oldalon, kirajzolódnak ilyen nagyon nulladik alappontok, amiben mindegyet értünk, de vannak olyan szempontok, amiknek a behozatalával akár én is gazdagodni tudok, és ez így is történt, és szerintem nem hiába kellett minden vitát is leállítani, mert a téma is olyan volt, ami nagyon aktuális is volt, de nem is egy teljesen kivesézett téma. És ha lenne még ilyen vita alkalom, akkor jönnél rá? Igen, sőt, még ugyanezzel a témában is szerintem. Én is iszonyatosan jól éreztem magam közben, fantasztikus volt gazdagodni más-más nézőpontokkal, és formálni a saját gondolkodásomat is bizonyos témákról, úgyhogy ha lesz a következő előadás, akkor ti is gyertek mindenképpen, mert jó lesz. Sziasztok!